A Szombathelyi Egyházmegye a 2020-21-es tanévben ismét kezdeményezte a Szentgotthárd és térsége általános iskola, gimnázium és kollégium egyházmegyei fenntartásba vételét. A hivatalos szavazást megelőzően a Szombathelyi Egyházmegye 2020. december 7-e és 11-e között kikéri az iskolákba járó gyermekek szüleinek és az intézményekben dolgozó pedagógusoknak a véleményét a Vörösmarty Mihály Gimnázium, a Széchenyi István Általános Iskola, a Magyar Lacsörötneki Általános Iskola és ennek Rábagyarmati telephelyének átvételéről. Amikor valaki a pedagógus munkát választja, akkor nem az lebeg a lelki szemei előtt, hogy ebből ő meg fog gazdagodni elsősorban, hanem a gyerekek iránti szeretet, az oktatás iránti elhivatottság, és úgy gondolom, hogy ha viszont anyagi háttér is megvan hozzá, azok a feltételek, amivel egy pedagógus szabadon dolgozhat, akkor az neki is egy könnyebbség úgy tanítani, hogyha a feltételek a rendelkezésére állnak. Sokkal szabadabb teret kap az oktatásban, és ezáltal a gyerekek is talán könnyebben befogadják ezeket az információkat, hogyha olyan tárgyakkal lehet ezt nekik bemutatni, vagy olyan eszközökkel lehet ezt szemléltetni, amivel felkeltjük az érdeklődésüket, hiszen úgy gondolom, hogy a legfontosabb feladat, hogy ők megszeressenek tanulni, és utána a tudásvágyal felvértezve tovább tudjanak tanulni. Ugye most az egyházi iskola érintettsége az a gimnázium felé is szólna. Nekem a szüleim ebbe a gimnáziumba jártak, én itt tanítottam, és úgy gondolom, hogy ebben a kisvárosban nagyon nagy érték, hogy egy ilyen gimnázium működhet, és az, ha az egyház segítségét most megkaphatjuk arra, hogy ez fenn is maradhasson, akkor ezzel élnünk kell, és nem szabad elengedni a lehetőséget. Bátorítunk mindenkit, hogy támogassa a voksával a Szombathelyi Egyházmegyét. További információk az intézmény átvételével és a szavazással kapcsolatban az Egyházmegye honlapján érhetők el.